Bírósági határozatot írt György Anna Mária, ő már túl van a jogi szakvizsgáján, erre volt szüksége ahhoz, hogy bírósági titkárként dolgozhasson. A szekszárdi járás bíróságon így közel annyit keres, mint egy bíró. Azt mondja, a szakvizsga megszerzésében nagy segítséget jelentett neki, hogy korábban ugyanígy dolgozott fogalmazóként. Sokkal könnyebb volt, mert sokkal inkább beleláttam minden utcakba, a büntetőbe, a polgárba és a munkajukba, és mert ugye minden utcakban töltünk gyakorlatot, míg hogyha valaki végig a közigazgatásba dolgozik, akkor sokkal nehezebben készül föl szerintem egy büntetőjogi szakvizsgára, tehát a szakvizsgára felkészülés nagyban segítette. Bírósági titkárként azok a jogászok dolgozhatnak, akik az egyetem elvégzését követően legalább 3 évig fogalmazói állást töltöttek be. Bírósági titkárként már önállóan intéz kisebb nehézségű ügyeket, szabálysértéseket, büntető végzéseket, fizetési meghagyásos eljárásokat, cégügyeket, alapítványi ügyeket, mindenfajta olyan ügyet, ahol szabadság elvonással nem járó súlyos büntetést nem kell kiszabni. Sokan nem tudják, hogy a jogi egyetem elvégzése után milyen pályák közül is választhatnak pontosan a frissen végzett egykori hallgatók. A legtöbbeknek azonnal az ügyvédek jutnak eszükbe, azonban a szakmai paletta ennél jóval szélesebb. Nagyobb részük, többségük a közigazgatásban helyezkedik el. A közigazgatásról annyit kell tudni, hogy a közigazgatásban dolgozók egy speciális közigazgatási szakvizsgát tesznek, amely kizárólag az ő szakterületüknek a joganyagát öleli fel, könnyebb, mint az általános jogi szakvizsga. A közigazgatási munkához nem szükséges az, hogy jogi szakvizsgát szerezzen bárki is. A jogi egyetem elvégzését követően azonban nem csak a közigazgatásban lehet elhelyezkedni, de nagyon sok jogász dolgozik ügyészként, közjegyzőként, bíróként és egyéb jogi területeken. Az ügyészek, a bírók és a közjegyzők esetében pedig nem a már korábban említett közigazgatási vizsgát kell teljesíteniük a jogászoknak, hanem az úgynevezett jogi szakvizsgát. Ez egy sokkal összetettebb vizsga, ami a jog minden szakterületét felöleli, és a letételéhez szükség van gyakorlati ismeretekre is. Leginkább és legkönnyebben a bíróságon lehet megszerezni, mivel a bíróságon a jogi egyetem elvégzése után fogalmazói státuszba kerülnek a jogászok. 3 évet töltenek itt el nálunk fogalmazóként, és fogalmazóként az összes jogterületet végigjárják, és gyakorlatot szereznek oly módon, hogy több hónapon keresztül beosztjuk őket különböző bírák, titkárok mellé, ahol megtapasztalják, hogy milyen munkát végeznek, segítenek az ön munkájukban, tervezeteket készítenek, tehát felkészülnek a későbbi bírói hivatásra, és nagyon nagy gyakorlatot szereznek. Ahhoz, hogy valaki bírósági titkár legyen, előbb 3 éven keresztül fogalmazóként kell dolgoznia. Kis Anna Mária most teljesíti ezt a gyakorlatát, és közben készül a szakvizsgájára. Korábban dolgozott a közigazgatásban is. Ő is azt mondja, hogy itt a bíróságon szerzett tapasztalatokkal sokkal könnyebb felkészülni a szakvizsgájára, mint a korábbi munkahelyén. Én az egyetemi éveim során a kötelező gyakorlatomat is a bíróságon töltöttem, legalábbis annak egy részét, illetve az egyetem lehetőséget biztosított arra, hogy tárgyalásokat látogassunk. Így nekem már ott körvonalazódott a gondolat, hogy ha megszerzem a diplomát és lehetőségem lesz rá, akkor a továbbiakban a bíróságon szeretnék dolgozni. A szekszárdi törvényszéken folyamatosan alkalmaznak fogalmazónak és titkárnak készülő jogászokat is. Itt most is várják az ilyen, na és a bírói szakmák iránt érdeklődők jelentkezését. Titkári időszakban már pályázhatnak, amennyiben van rá lehetőség és üresedés, bírói státuszra. Ez a pályázat igényli azt, hogy pontokat gyűjtsenek, nem csak a gyakorlati tapasztalatukat pontozzák, hanem a fogalmazók és titkári időszakban szerzett egyéb ismereteiket, külföldi ösztöndíjakat, tanulmányutakat, publikációkat, nyelvtudást, mindegyikkel pontot lehet gyűjteni. A munka mellett a bíróságokon dolgozó jogászok komoly nemzetközi tapasztalatokra is szert tehetnek, az Országos Bírósági Hivatal ugyanis számtalan kifejezetten titkároknak írt pályázatot hirdett meg minden évben. Itt a szekszárdi törvényszéken is sok kolléga vesz részt, illetve vett részt már külföldi ösztöndíjban, tanulmányútban, az Európai Unió számos országában lehet pályázni, hosszabb, rövidebb időre joggyakorlatot szerezni és különböző jogterületeken tevékenykedni.
Tehát bár a fogalmazói és a bírósági titkári állások a legalkalmasabbak ahhoz, hogy egy jogász szakvizsgát tegyen és folyamatosan képezze magát, mégsem tolonganak a jelentkezők, mondja a törvényszék szóvivője. Jelenlegi trend szerint a jogi pálya kicsit népszerűtlenné vált, de mindez annak köszönhető, hogy az emberek nagy része nem is biztos, hogy tudja azt, hogy pontosan a jogi egyetemi végzettséggel merre és hol lehet elhelyezkedni, úgyhogy mindenkit arra ösztönzünk, aki pályaválasztás előtt áll, és magyar történelem érdeklődése van, illetve irányultsága van, hogy nyugodtan jelentkezzen jogi egyetemre, és végezze el a jogi egyetemet, mert számos lehetősége lesz utána elhelyezkedni. A szexuális törvényszék fogalmazói és titkári állásaira az intézmény honlapján megtalálható nyomtatványok kitöltésével lehet jelentkezni.